csak a lényeg. Ott mindennek körül forog, de ha egyszerre kérjük őt, akkor talán majd engedni fog. Azt kérdezi, de te hallgassuk el, ha ő azt kérdezi, hogy én tisztességesen boldogultam-e, azt mondom, hogy mi az, hogy? Nagyon is! Törvényesen és tisztességesen! Azt mondta valaki egyszer, hogy az ország pénzerég, fegyverbe folyik és jobb, ha mindenki félti a gyermekét. Szerintem nem is tudja talán, hogy amit csinál, az veszélyes. Ő csak az elnyomásban hisz, és ezért mindenre képes. Oh, gimme hop, Joanna, gimme hop, Joanna, gimme hop, Joanna before the morning come. Gimme hop, Joanna, gimme hop, Joanna, hop before the morning come. Neki a barátai is mások, mindig tehetős emberek, nyomják neki a lóvét, így bármit megtehet. És ha eljön a média, hogy leleplezze őt, akkor hazudik neki egyfolytában az egész világ előtt. Oh, gimme hop, Hazudtunk! Nyilvánvalóan végig hazudtuk az utolsó másfél-két évet. Teljesen világos volt, hogy amit mondunk, az nem igaz. Még a bölcs öreg emberek, akik nem tévednek soha, ők is azt mondják, hogy legyőzhető az erőszak démona. Átlátni kell, mi a lényeg, hogy a zsarnok szelleme örökre eltűnik, ha mindenki összefog ellene. Mondom, sorról nyugodhatók. Először is adókat fognak emelni. Nem lesz lakossági gázáremelés. 5000 forinttal kell majd többet fizetni a gázért egy 50 négyzetméteres lakásban élő családnak. És nem ezt mondtuk? Lett lakossági gázáremelés? Gázáremelés, villanyáremelés, jövedelemadóemelés, áfaemelés, járulékemelés és új adó. Akkor újra kérdezem tőle. Lett a lakossági gázáremelés? Gázáremelés. 30%-kal emelkedik a gáz, 10% fölött az áram lakossági ára. Nem lett lakossági gázáremelés. Köszönöm szépen. Nem, miniszterelnök úr, nem. Ön becsaphatja egyszer, kétszer, háromszor. Ön ehhez nagyon ért. Hogyan? El lehet menni Magyarországon. Itt lehet bennünket hagyni, kérem szépen. Tessék! Lehet menni.